2014. szeptember 13-án ismét megrendezésre kerül Kartalon a Falunap és Népzenei Találkozó, melynek helyszíne a felújított Petőfi tér lesz. Az egész napon át tartó programok már korán reggel elkezdődnek. Mi beléptünk a Futapest rendszerébe, és most Fut a Kartal címen rendezvény lesz, ami reggel 8 órakor kezdődik, és különböző távokat fognak futni. A felnőttek azok körülbelül 4 kilométeres távot, az általános iskolások azok körülbelül 1-2 kilométeres távot, még az óvodások azok körülbelül egy olyan 200 méteres távot futnak, és természetesen minden egyes versenyző valamilyen ajándéktárgyat vagy ajándékot fog kapni. A Falunap ünnepélyes megnyitójára 9 órakor kerül sor, majd helyi fellépők kavalkádja várja vendégeket. Színi előadás, néptánc, kangú bemutató, hastánc, trombitajáték, zumba bemutató és még bűvészmutatványok is színesítik a délelőtt programját. Kartali gyerekek, illetve művészek fognak fellépni, akik a művelődési ház keretébe, illetve egyéb szervezetek keretébe versenyeznek, illetve művészeti tevékenységet folytatnak. A délelőtti programhoz még hozzátartozik egy egyórás a gyerekeknek szánt gyerekműsor, amit egy budapesti együttes fog egy órás időkereten belül remélhetőleg a gyerekek örömére játszani egy mesejátékot. Majd utána megebédeltetjük a közel 300 vendéget, akik érkeztek a népzenei találkozóra, és a népzenei találkozó 3 órakor a Kartal Díszpolgára cím átadásával indul. Azért indul ezzel, mert februárban a Kartali Asszonykórus megkapta Magyarország amatőr együtteseinek egyik legmagasabb kitüntetését, a Csokonai díjat, amin én is részt vettem, amit Balogh miniszter úr a Nemzeti Színházban adott át. És a képviselőtestület úgy döntött, hogy ebben az évben Kartal Díszpolgára címet az asszonykóros fogja megkapni. Úgy döntöttünk, hogy azokat az asszonykóros tagokat, akik már nem szerepelnek az asszonykórusba, azokat is ugyanúgy meghívjuk, és azok is ugyanúgy meg fogják kapni Kartal Díszpolgára címet, mert úgy gondoljuk, hogy ők voltak az úttörői annak, hogy ez az asszonykórus idáig jutott. A Kartali Asszonykórus 1982-ben alakult újjá. Az azóta eltelt több mint 3 évtizedben az együttes művészeti vezetője volt Martonné Sági Mária, Hintalon László, Mackó Mária és Walter Menyhértné, aki 17 éve irányítja az asszonykórust. A Csokonai Vitéz Mihály alkotódíjas Kartali Asszonykórus számos szakmai elismeréssel is büszkélkedhet. Többszörös Aranypálva nagydíjas, és több alkalommal kapták meg a Vas Lajos nagydíjat is. A népzenei találkozó délután 3 órakor veszi kezdetét, ahol többek között hálaadásra is sor kerül Karácsondi Mihály Pagi plébánossal. A térség országgyűlési képviselő is jelen lesz a rendezvényükön. Így van, 2 héttel ezelőtt fölhívtam Vécsei László képviselő urat, aki elfogadta a meghívásunkat, és nagy örömmel jön Kartalra. A mi kapcsolatunk az már elég régre nyúlik vissza. Egy közös lakossági cél érdekében együtt küzdöttünk, és ez a kapcsolat folyamatosan szorosabbá vált, és ezt a segítséget egymásnak folyamatosan megadtuk, és jelen pillanatban is támogatjuk egymást. Kartalra azért is jön szívesen, mert úgy érzi, mintha otthon lenne, ezt ő ki is jelentette. Amennyiben a következő évekre is bizalmat szavaz a lakosság számomra, hogy az 6 éve elkezdett munkát tovább tudjam folytatni,
és a település érdekében tudjak tevékenykedni. Úgy gondolom, hogy Vécsei László képviselő úr támogatását élvezni fogjuk. A meghívott hagyományőrző csoportok bemutatói egészen este 7 óráig tartanak. 15 csoport több mint 300 fővel érkezik Kartalra az ország minden szegletéből. A házigazdákon és helyi csoportokon túl fellépnek majd Bogácsi, Bükkábrányi, Hévízgyörki, Isaszegi, Vecsési és Lőrinci hagyományőrzők is, valamint határainkon túlról Szlovákiából is érkeznek vendégek. Kísérő programokból sem lesz hiány. Megrendezésre kerül a Gyűszűkör által meghirdetett Lekvárfesztivál, továbbá kézműves foglalkozás, ijászbemutató, arcfestés, tojáspatkolás, gyöngyékszerkészítés és szalmafonás is színesíti majd a programot. Ez a rendezvény az önkormányzat rendezésében kerül lebonyolításra. Az önkormányzat dolgozóinak és az intézményvezetőknek és azoknak a beosztottjaiknak a segítségével. És természetesen köszönetet kell mondanom annak a sok támogatónak, többek között cégeknek, magánszemélyeknek, akik ezt a rendezvényt támogatják, nagyon szép számmal vannak. Ez is nagyon jól mutatja, hogy Kartalon abból a nehéz helyzetből, amiben volt a település, csak az egységgel, csak az összefogással lehet kijönni, és ez a rengeteg támogató, ez bizonyítja azt, hogy egységben az erő, és én bízom benne, hogy a későbbiek folyamán ugyanilyen lelkesedéssel fognak hozzáállni ezekhez a rendezvényekhez. A hagyományőrző csoportok fellépését követően táncház várja a résztvevőket a művelődési házban. Este 8 órától a kartali Kvaka Andrea ad koncertet, aki 2012-ben ért el szép eredményeket az X-Faktor című tehetségkutató műsor harmadik szériájában. Kartal Nagyközség önkormányzata és a kartali asszonykórus szeretettel vár minden érdeklődőt 2014. szeptember 13-án a kartali falunapra és népzenei találkozóra.